Balázs művészeti írót, hogy nyissa meg a kiállítást. Köszönöm szépen. Hölgyeim és uraim, kedves barátaim, nagy szeretettel üdvözlöm Önöket, benneteket. Nagy öröm, hogy ezen a igen zűrzavaros péntek délutánon is befutta Önöket is, titeket ide a szél Zakó Feri kiállítására. Hadd kezdjem azzal, hogy vannak, ugye, ahogy körbenézek, rengeteg megnyitón veszünk részt, mindannyian, én is, Önök is, és talán két szélsőség van a megnyitókban. Az egyik, amikor egy nagyon száraz, tudományos és szakmai érvekkel körbebástyázott megnyitót hallunk szigorú felolvasásban. A másik pedig, amikor egy humoros, egy jópofáskodó, mikor például a Fábry Sándor itt meg kiállításokat ő is szokott, ez a másik véglet. Nos, a mai megnyitó talán a kettő között lesz valahol, mert bevallva is ez egy baráti hangú megnyitónak szánódik, ugyanis hát Zakó Ferenc barátommal, mint oly sokan, akik most itt vagyunk, nem tudok már teljesen személytelenül beszélni az ő dolgairól, hiszen amikor az ember annyira úgy érzi, hogy ismeri valakinek a személyiségét, a motivációit, az elmúlt évtizedek művészi törekvéseit, akkor talán már nem is tudja olyan független, objektív szemmel nézni a munkáit, mint amit esetleg egy műtörténészi, művészetírói szemlélet megkíván. Ugyanakkor pedig, és ez már egy fontos mondat, a mai kiállítása Ferinek mindenképpen eltér minden korábbitól, hiszen egy teljesen új anyagot látunk, olyan értelemben is, hogy technikai megújulás. Most nem nagyon szeretem a szót, de alkalmazni kell, egy nagyon innovatív szemléletű kollekciónak vagyunk itt a tanulja, amely 3 műtárgy együttesre épül, erről majd még a későbbiekben szót fogok ejteni. Ugyan Feri mondta, hogy most már nagyon édesapjáról ne beszéljek, és csak egy mondatot megemlítenem. Most már ő 66 éves lett éppen a múlt héten, és érdemes kiváló engedjék meg éppen az előjelőben elmondottak alapján még egy mondatot, hogy Passzelúza Ferenc bátyánk, az ő édesapja, aki egyébként azért is indokolt a neve megemlítése, mert tavaly lett volna 100 éves, többen megemlékeztünk róla. Tényleg elképesztő képességű mestere volt a képzőművészetnek. Sajnos még mindig árnyékban, de szerencsére a vásárlók és a művészetbarátok jól ismerik. Tehát akkor, amikor Feriről beszélünk, akkor azért Feri bátyánkról is egy mondatot kell, mert valami, és olyan szépen tud egyébként Feri beszélni arról, hogy otthon tudta figyelni édesapját, ez egy fontos első iskolája volt az ő szakmaiságának. A második azért erről is mindig, meg szívesen, hiszen itt van 100 méterre tőlünk egy legendás iskola, ahol ő a középiskolai esztendeit töltötte, ugye 65-től 69-ig a Képzési Mestri Szakközépiskola, ahol sok fantasztikus jó generáció végezte a gimnáziumi tanulmányait. Az az osztály, amiben ő járt, ugye Percjenő József volt az osztályfőnöke, szintén kitűnőségekből, és sajnos már nincs közöttünk, csak azért mondom, hogy elhelyezés őt, hogy Gémes Péter barátunk, aki osztálytárs volt, tragikusan fiatalon elment, vagy éppen Hernádi Gyuri, aki viszont a Nemzeti Galéria főrestaurátora, vagy éppen Rejk Károly fia, Rejk Gábor, kitűnő grafikus, és 3, ugye ők már később a főiskolán is, kitűnő kolléganő, aki a középiskolában osztálytársa volt, Kádár Katalin, Rényi Katalin és Werter Bea, akik a tervező grafikának ma kitűnőségei. Na most ez azért fontos, mert Feri ugye maradt is a szakmában, meg fantasztikusan el is rugaszkodott onnan, hiszen ez is már azért egy különlegesség, aki ebben a szénában járatos, hogy ugye azonnal fölvették a főiskolára, ami ugye 69-73-at jelzi, és ez akkor ugye alkalmazott grafika szaknak hívták, és megint azért mondom hangsúlyal már nem először, hogy ő a képzőművészeti főiskolára járt, mert hogy olvasnak róla az interneten, ugye rengeteg információ van, annak a fele azt mondja, hogy iparművészeti főiskolára járt,
kikérem magamnak, azért csak, mert én 10 évig dolgoztam a képzőszti főiskolán, de egyébként hát persze az ipar is kitűnő, de az, hogy ő egy képzőművészeti iskolázottságot kapott, hogy őt anatómiára Barcsay Jenő tanította, és hogy ő neki az Elena Crescencia volt az alkalmazott grafika professzora, és az a millió, az a rajzos, ami jött a gimiből, folytatódott a főiskolán, az igenis nagyon fontos, és fontos, hogy most is erről szót ejtsünk. Na most nyilvánvaló 73 után elindult ez a fantasztikus nagyívű pálya, amire most így csak hadd utaljak, azért is, mert például Nógrádi Gábor barátunk itt van íróként, akinek talán az összes könyvét talán, vagy legalábbis könyvei nagy többségét ő illusztrálta. Tehát egy olyan illusztrátor is áll mellettünk, amit nem is gondolnánk, ha ma itt megnézzük a kiállítást, nem beszélve. Hát Csukás István kimentését kérte a mai alkalommal, ugye nem tud itt lenni, és hát nem beszélve arról, hogy rengeteg plakátot, rengeteg könyvet tervezett, és ugye elérkezünk ahhoz, hogy jön az animáció, és az a festői technika, még egy mondatot hadd szálljak arra, a festői technikának, a szórópisztolyos változatnak azok a finom, érzékeny megoldásai, mert csak ő alkalmas, az amerikai retus, a festéktechnika, aminek bizonyos következtetései és következményei ma is itt láthatók, ez nagyon Feri pályájának a része. És ugye jön az animáció, jönnek ugye a gyurmafilmek, és felfedeződik ez az egészen egyedi technikája, ugye 88 már egy jelentős időpont, amikor az Abovóval aranypálmát kap, 88, és Feri 89-től már érdemes művész, azért ez nagyon ritka, 39 évesen érdemes művészi címet kapni, tehát akkor is már az innováció jellemezte, és egy nagy ugrással tulajdonképpen hadd mondjam azt, hogy az a fantasztikus, erről még fogok beszélni, hogy ő is beszél, hogy egy dolog a homokanimáció megvalósítása animációs filmben, és más dolog a homokanimáció kivetítése közönségnek. Ez egy két döntő mű együttes is tulajdonképpen, és ezt nagyon, hogy a 90-es évektől fedeződik fel, és tudom, hogy ebben komoly technikai segítsége is volt Ferinek, hogy tulajdonképpen a filmből ki tud lépni a közönség elé, és tulajdonképpen egy közönség műfaján tud válni. Ugye ez a vetítési technika, a projektor technikának a hallatlan fejlődése, ami ugye azóta robbanásszerűen kifejlődött, tette lehetővé, tehát hogy élőben is mindezt meg lehet oldani. És tulajdonképpen nagyon érdekes, hogy ezt a, most már nyugodtan mondhatjuk, világhírű animációs rendezőt, és homokanimátért egy idő után elkezdi foglalkoztatni azt, hogy a korábban megmozgatott képi eseménysort miképpen lehetne megállítani. Ez nagyon érdekes, míg mások, akik állóképeket hoznak létre, gürcölnek azzal, hogy lehet állóképet mozgásba hozni, miképpen lehet valamire ugye számtalan optikai, virtuális fényeffektus által ugye sok módszer van, addig őt azt foglalkoztatja, hogy a mozgás pillanatban rögzítése, amit ő például a homokanimációval megteremt, miképpen lehetséges. És hát ez a hallatlanul nagy dolog ebben a mai kiállításban, hogy ami mozgásban van, annak a lehetősége megfelelő technikai segítséggel megoldódik, hogy meg lehet állítani ezeket a képeket. Ennek a rögzítését most érzékeljük, ezek a képek elsősorban a túlsó oldalon láthatók, mert rögtön hadd mondjam, ott a közvetlen homokot érzékeljük, a benfentes látogató megtapogathatja a képet, aki külső szemlélő az nem, mert ugye ott lehet érezni magát a homoknak a textúráját, a faktúra felület az az, amire ő általában, és akkor titkokkal körbevéve, hogy ez hogy rögzítődik ezen a felületen, ugye, tehát vízszintesről függőlegesre, és ugyanúgy azt a homokarcolatot adja, és hát ez a nagy truváj, hogy az az áttetsző homokot hordozó felület ráadásul ugye nem kívülről és spotlámpákkal, hanem belülről, hátulról egy egységes LED világító felülettel, egy egységes fényerővel, inkább nem is fénylőképek ez a kiállítás címe, fénylő dobozzá, egy olyan fényfelületté alakul át, ahol előtte a homok szemcséknek a milliói egész varázslatosan és újszerűen mutatkoznak.
változnak meg, ahogy semmilyen módon. Úgy fogalmazok tehát, hogy ezek a képek valami fénytestekké válnak itt, lenyűgöző tehát, hogy a fény ereje által mennyire érzékeljük a homoknak a felületét, és azt, hogy az állókép mozgókép, szóval az nem is állókép, nem is mozgókép szerintem, hanem a kettő között beszéltünk erről, ahogy ugye oda tudja dobni, ahogy láttuk rengetegszer ezeket a homokpászmákat, és ahogy az ott megjelenik, mozog is, meg áll is, és ezt ez a világítás és ez a felület egészen varázslatosan adja vissza, valamiféle pseudomozgás ezeken az állóképeken érzékelhető. Maguk a kompozíciók tehát, mintha egy korábbi animációkból emelkednének ki, itt ugye fölmerül, itt is mindegyiknél nagyon fontosak a címek, meg a tematikák, a hátterek. Ezek lényegesek, szinte zenét is hallunk, hiszen tudjuk, hogy Ferinél az élő produkciók azok milyen fantasztikus zenére készültek, de a filmjeiben is milyen fontosságot kapnak a cselekmények és a zenék. Másrészt pedig azok a képek, de tulajdonképpen ezek is önálló látomások, álmok képé alakításai. Nem akarok a tematikákról most beszélni, ezek gyönyörűen egyénien érzékelhető az élettánc, vagy a viszonyok, az emberi kapcsolatok, az univerzumhoz való viszony, tehát egy világ értelmezés is, nem csak egy technikai innováció ez, hanem egy mély világértelmezés is megjelenik. A fény tehát hátulról egy egészen különleges művet állít elénk, egyszerre érzékeljük a technika boszorkányosságát és a szimbólumokkal teli képi kompozíciót. Ám a kiállításon még tulajdonképpen kétféle technikát látunk, összesen tehát háromféle. Az egyik tehát a LED világítású fénylő képek, ahol maga a homokanimáció látható. A másik műtárgy együttes itt mögöttünk és körülöttünk, amelyek tehát plexifelületre sajátos fotóátvitellel megjelenített homokanimációs képek. Ezeknél nagyon fontos különbség, hogy míg azok egy az egyes méretűek, ezek jellemzően nagyítottak. És ez azért fontos, különösen fontos, ugye az egyik főmű a Bosch emlékére megszületett, mert hogy a homok szemcsézete megnagyítva is meg tudja azt az atmoszférát teremteni, ami egy az egyben olyan rendkívül szuggesztív. És ennek a legeklatánsabb példája ugye a Szentartal megkísértés, egyébként most láthattuk ezt a fantasztikus filmet, ha még elérik, nézzék meg. Ez nem Czakó Ferenc filmje, hanem ez egy filmajánlata. A Bosch, igen, Malom és Kereszt, amely Bosch tevék Urániába, azt hiszem spanyol film, ugye? Mindegy, nem érdekes, de ez a Bosch életműtép az 500. halálévforduló alkalmában, de az az érdekes, nem csak műtörténészek, hanem zenészek, karmesterek, művészek beszélnek Boschról. Na most ugye ebbe a varázslatos, hogy a képet egy az egybe Feri elkészítette abba a pici példányba, és ugye itt van ez a nagyítás, a nagyítás szó is ugye rögtön számtalan asszociációt kelt bennünk, és ugye felmerülhet a kérdés, hogy elveszik-e a mű, az eredeti tűecsettel megfestett műnek a aurája, amely ugye olyan fontos Walter Benjamin esztétikájában is, az eredeti mű például ugye a hanglemez kérdés sok minden föl, ezzel a felnagyítással. Most ez egyéni értelmezés kérdése, de valóban áttevődik a mű, ezzel a monumentalitással rendkívül erőteljesen hat ránk. Például, mint optimista ember, a piciképpen nem nagyon fedeztem föl, hogy a jobb alsó sarokban van ez a fáklyás figura, aki húzza ki a hullákat a kordén. De hogy a megnagyított képen nem tudom elkerülni, hogy ott van ez a motivum, tehát nagyon érdekes, hogy másra fölhívja a figyelmet, hát ez egy hosszú vitatéma. Mindenesetre ez a kísérlet is azt mutatja, hogy az innovatív szemlélet, a megújítás ebben is milyen új eredményekhez vezethet. És itt vannak a Feri festményei, ugye hát a legdöbbenetesebb ez a terongyos élet, amire ugye itt rápillantunk, szóval ugye, hogy milyen stílusú, hát manapság ennek nevezzük így hiperrealizmus, fotorealizmus, a amerikai szakirodalom radikális realizmusnak is nevezi. Hihetetlen ez, hogy az anyagszerűségnek ezt a fajta visszaadását egy élményből Feri így képes megjeleníteni számunkra, de ezt a képességét az itt lévő portrék is tulajdonképpen sugallják a háttereivel együtt.
az az eszközgazdagság, ami tehát megvan az animációban, a a gyurmafilmekben éppen úgy, hát ez hihetetlen, ez a fajta univerzalitás, ami tehát őt jellemzi. Ebből a 3 műegyüttesből tehát előttünk áll egy különleges személyiség, ilyen kiállítást Feri még azt hiszem nem rendezett, és ami nagyon-nagyon fontos, rendkívül fontos, hogy soha nagyon tapasztalom, óvatosan mondom, mert sok művész is van itt közöttünk, hogy nem szabad a rutinba beleragadni. Én érzem, hogy Ferit a rutin idegesíti. Tehát ez a homokanimációval végigjárta az egész világot, és hogy tulajdonképpen valamit tovább kell lépni, meg kell újulni. És hogy nekem most ez, hogy vízszintesből függőleges lehet, mozgóból állókép lehet, és az állókép ugyanolyan szuggesztív művészi hatást tesz, mint egy mozgó előadás, ez ennek a megújulásnak egy jele, és még egy nagyon fontos, hogy az autonóm, szuverén műből ez esetleg alkalmazott művészetté is válhat. Nevezetesen egy ilyen fóliás felület, lehet egy belső üvegablak, egy térelválasztó elem, egy építészeti eszköz, de hát természetesen az animációs homok képekből is, hogy a festmény funkciót is ki lehet tágítani, és egy ilyen építészeti környezetalakítási gondolkozásnak is a része lehet. Végül is még csak annyit, hogy az a pozitívuma is, amellett, hogy zseniális az alkotó, hogy technika és művészet viszonyáról rengeteget beszélünk, általában utáljuk már a technikai megújulást, de azért csak különösen, mert minden a digitalizmusról szól. Most ebbe a kiállításban még az fantasztikus, hogy persze, hát kell a digitális technika, de mégis a művészi megújulás az nem, az az ő agyában, és az az ő kezében van, és nem a számítógépes technikában. Ez még számomra ennek a kiállításnak egy egész különleges és eredeti vonása. Hát kedves barátaim, mi fázunk, önök nem fáznak, mert kabátban vannak, de azért most már minket is átmelegít a lelkesedés, engem legalábbis igen. Nagy szeretettel köszöntelek Ferikém, önöket is, és örömmel nyitom meg a kiállítást. Köszönöm szépen, de még egy mondatot mondanék. Ez a kiállítás barátom Türmán Zoltán nélkül nem jött volna létre, mert egy 10 éves ismeretség, ahogy mi együtt dolgozgatunk, gyakorlatilag ő találta ki, hogy lehet fixálni a homokot a homokrajzon. De nem is árulja el. De nem mondja el, még nekem sem. A másik, hogy az ő nyugodtsága és lelkesítése nagyon sokban hozzájárult ahhoz, hogy én ezt a kiállítást meg tudtam csinálni. Rengeteget dolgozott ezeknek a plexire nyomott grafikáknak a megoldásában, és hát rengeteget gondolkozott azon, hogy egyáltalán hogy tud létrejönni ez a kiállítás. Ha ő nincs, akkor ez egy másfajta kiállítás lett volna. Úgyhogy köszönöm szépen.